Múlt heti híradónkban már láthatták, hogy Gyömrön az új 56-os emlékművet dr. Szűcs Lajos országgyűlési képviselő, Wittner Mária 56-os elítélt és dr. Mezei Attila polgármester leplezte le, majd ők, valamint a helyi civil és társadalmi szervezetek képviselői meg is koszorúzták azt. Most az emléktábla alkotójától tudhatjuk meg, mi is volt a motívum. Az alkotó több tervet is készített, majd a szakbizottsággal történő egyeztetés után született meg a döntés, melyik motívumot használja. Több tervet készítettem, készítettem olyat, amin egy leomló város és fölötte lobog a Lukas zászló. Készítettem barikádot, mely fölött lobog a Lukas zászló. Készítettem egy olyan tervet, ami a szabadság zászlaját, a Lukas zászlót egy tank tapossa el. Aztán készítettem ezt a tervet, miután megbeszéltük a szakbizottsággal, hogy végül is, amit a képviselő úr mondott, hogy nagyobb atrocitás itt nem volt, és így megmenekült egy csomó gyömrői ember, mert a fegyvereket nem osztották ki, és ezért a leomló város, a barikád valóban nem illett ide. Viszont úgy gondoltam, hogy az országba a beomló tankoknak, hála Isten, csak a dübörgését hallottuk akkor, a leomló tankok észak-kelet felől jöttek be, ezért az a zászló, ami ráterül az országra, az észak-keleti részére, ennek az országnak a sziluettjét adja ki a lobogó zászló. És ugye a Lukas zászló, ami szimbólum lett. Na most nagyon érdekes, utána néztünk, és ugye nem kellett nézni, mert tudtuk, én már 12 éves voltam akkor, hogy ez a Lukas zászló helyén a luk helyett mi volt. Ott is egy szimbólum volt. Az a szimbólum a Rákosi címer volt. Ami úgy nézett ki, hogy két darab buzakalász, középen sarlókalapács, és fönt a vörös csillag. És a vörös csillagból, a kék égből jött az áldás sugaranként. Amit nagyon érdekes, az egyiptomiak csinálták így a napból. Most nekünk ugye a vörös csillag lett a napunk. És azt hiszem, hogy a forradalmárok azért vágták ki, mert valahova tartozást jelentett. Mert ha még tovább nézzük, vagy valaki az interneten megnézi a szovjet tag köztársaságok címereit, ugyanez a motívum. Ugyanúgy a vörös csillag a tetején, a munkásparaszt hatalom, és szinte betagozódik a magyar, akkori magyar címer a szovjet köztársaság címere közé. És ezt vágták ki, ezt a motívumot a forradalmárok, és miután idő nem volt, ez a zászló lobogott, és így lett ez a zászló, a Lukas zászló egy szimbólum. Bárhol a világon, Magyarországon, bárhol a világon meglátjuk, akkor a Lukas zászlóról nem más jut eszünkbe, nem egy rongy, hanem igenis a szabadságharc zászlaja. Aztán úgy gondoltam, hogy a zászló szára mutathat, mint egy óra mutató, hogy eljött az idő. És hogy mennyire igazam van nekem abban, hogy ez a amit kivágtak szimbólumot, az egy betagozódás lett volna a szovjet köztársaságban, hogy akkor járt arra felé egy anekdóta, amit most elmondok nektek, amiért, ha véletlenül olyan hallotta volna meg, néhány év szigorú tartózkodást kapott volna. Ez úgy szól, hogy egy szovjet Sztálin elvtárs utazik repülővel is, a feleségével, és megkérdezi, hogy a feleség, hogy milyen ország felett repülünk? Hát fiam, a Szovjetunió felett, hát mégis hogy gondolod? Eltelik egy fél óra, óra, megint megkérdezi, hogy milyen ország felett repülünk? Hát a Szovjetunió fölött. Érdekes, a pilóta azt mondta, hogy Magyarország felett repülünk. Jaj, kedvesem, neked is volt lánykori neved. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. A gyömrői emléktábla az 1956-os forradalom és szabadságharc áldozatai előtt tiszteleg.